Oké, sziasztok! Ebben a videóban az első Marvel gyűjteményem című képregény sorozatról fogunk beszélni. Annak is az első részéről, aminek az a címe, hogy Pókemberek kisállatok gyülekező. És ez 2024. februárjában jelent meg ez a kis műalkotás. Igen. Ebben vendégszerepet kapnak a bosszúállók is. Ez egy elég jó kis Marvel képregény. Aki még nem olvasott Marvel képregényt, annak ajánlom, mert ezzel egész jól lehet kezdeni a címe alapján is. És szépek a lapok, a rajzolás is jó benne. Igen. És nagyon sok bosszúálló ugye feltűnik benne. Ilyen vendégszereplők. Ugye az alap szereplő, főszereplő az Pókember. Neki a barátja Galamb, akinek. És igazából arról szól ez az első képregény, hogy Pókembernek vigyázni kell az állatokra, vigyázni kell neki. És ugye mindenféle kalandokat él át a kis állatbarátaival. Először is ugye az első állat, akivel összehaverkodik, igazából vele csak összehaverkodik, az Mark, a Galamb. A második vasembernek a kis állata, őt ugye vasembernek a halálra kell vigyázni, az a lényeg. Vasembernek a halálra, az aranyhalálra. Utána, ha így lapozgatunk, akkor Marvel kapitánynak a macskájára kell vigyáznia. Igen. Aki ismeri, vagy látta a Marvel kapitány filmet, az tudja, hogy mit tud a macska. A következő, akire kell vigyáznia, az Sólyomszemnek a pizzavő kutyája. Aztán majd Nick Fury-nak kell a tengeri malacára vigyázni. Igen. És akkor majd végül, már ha jól tudom, van még. Igen. Amerika kapitánynak, az újnak természetesen a Solymára kell vigyáznia. És akkor már egész sokan vannak. Majd Thornak a békájára. És Mókuslánynak a mókusára kell vigyáznia. De olyan sokan vannak, hogy még itt van Doctor Strange-nek a nyula, hangyának a hangyája, Fekete Párducnak a párduca, Hulknak az axolotője, és Darázsnak a darázsa, vagy darazsa, és így egész sokan vannak a végére, már tele vannak, és ugye lesz majd második rész, itt folytatódik. Még itt egy jó kis Pókember kép. Itt is van egy ilyen poszter róla. Ez ki a hátulja, az eleje. Nem keménylapos borítója van, ez a puha van neki. Ja, hát ennyi lenne. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Sziasztok!